Ha néha rossz paszban lennék, kellenék-e még? Vajon kellenék-e még? Ha nem lennének ezek a zenék, ha nem koncert után lennék. Adnál egy csókokat, akkor is lennél le a királynőm. Ha nem mondanék bókokat, kiállnál-e mellettem? Ha a világ ellenem fordulna, ölelnél engem az utcán, esőben csókolva, felvennéd a kedvenc tangád, akkor is, ha tudod, hogy nem teszem. Elcsavarnád a fejem, ha nem lennék a trekkeken. Várnál-e rám, ha messzire utaznék? Mondanád-e ugyanúgy, még egyszer azt még? Kiönthetném a lelkem, amikor elegem van mindenből. Lennél-e az, akire zuhanok, kiránt mindebből? Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod. Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod. Amikor odakint vihar tombol, lennél-e a belső békém? Amikor nem hisznek bennem, nevetnél-e velem a végén? Ha fáradtan és mocskosan hazaérek, ugyanúgy csókol-e ajkad? Ha kilátástalan a harc, ugye akkor sem mondanád, hogy hagyjad? Lennél-e az Istennőm, akit a tenyeremen hordoznék? Szeretnél-e akkor is? A dokmunkásként dolgoznék, hinnél-e bennem? Amikor mindennek vége, adnál-e ennem? Amikor nem telik kenyérre, lennél-e a napom, ami beragyogja a holdam? Szeretnél-e akkor is, ha régen más voltam? Szeretkeznénk-e akkor is tüzesen, ha eljött már a reggel? Magadhoz húznál-e akkor is, ha nekem már mennem kell? Ígérd meg, míg tűzik bennem, soha nem fogsz vissza, hogyha messzi földről hazatérek, a szíved mindig nyitva. Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod. Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod. Lehetnék-e a királyod, ha te lennél a királynőm? Neked adhatnám-e a világom, ha tudnám, hogy veled jobb világ jön? Elhagynál-e, ha zuhanok? Vagy adnád kezed? Tudod, hogy rajtad mindent szeretek, nem csak az egyszer. Mögöttem állnál-e, ha gyengének érzem magam? Tűzbe tudsz-e jobban hozni, amikor elakad a szavam? Meg tudnál-e érinteni, mikor kapuim bezártak? Hűséges lennél-e, amikor engem elárultak? Lennél az egyetlen, akire az életem bízhatnám? Lennél az egyetlen, akihez ezt a szerelmes levelet írhatnám? Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod. Lennél-e a királynőm, és lehetnék-e királyod, ha kívánod? Lábaid elé hozom a világot. Szereted-e, amit, ahogyan csinálok, ha így van? Súgd a fülembe, hogy imádod.